Köszöntjük Önöket, ez itt a Kult 30, az értékes fél óra, az M5 csatorna kulturális magazin műsora. Ma is nagyon izgalmas és érdekes témákkal várjuk Önöket. Lesz szó színházról, táncról, képzőművészetről, illetve még a Budapest Táncfesztiválnak a programjaiból is szemezgettünk majd egy kicsit. A mai Kult 30-at tánccal kezdjük, Lakocsai Csizmaverővel, a Magyar Állami Népi Együttes három táncosa táncol. A Lakocsai Csizmaverő csütörtökön a MIPA-ban is láthatja a közönség. A Magyar Állami Népi Együttes előadásáról hamarosan beszélgetünk, előtte azonban elmondom, hogy a mai Q30-ban is játszhatnak és nyerhetnek is. Nem sokára felteszünk egy kérdést, amelyre SMS-ben várjuk a választ, és minden helyes megfejtőt, minden adást érdemes figyelni, hiszen havi nyereményünk is van, amit az kap, aki a hónapban a legtöbb helyes megfejtést beküldi. Mutatjuk a nyereményt. Napi nyereményünk egy páros belépőjegy a Buddies kiállításra. Havi nyereményünk egy két éjszakás wellness hétvége a Noszvai Oxygen Hotel Family and Spa-ba két felnőtt és egy gyermek részére félpanziós ellátással. Az Ezerarcú Délvidék című előadásával lép közönség elé csütörtökön a Magyar Állami Népi Együttes a MIPA-ban, és itt van velem a stúdióban már Kocsis Enikő, aki a darabnak rendezője és koreográfusa, dramaturgja és stylistja. Viselet szakértője, de ez így kevesebb szótag volt. És itt van Farkas Máté barátom is, aki a Tánckar egyik oszlopos szólista tagja. Köszöntelek titeket. A Táncház mozgalomnak nem egy legkedvesebb tájegységéről van szó, illetve ezt újra fel kellett fedezni talán, vagy mi a jó szó erre, hogy kellett nekiállni ennek az anyagnak a feltérképezéséhez? Hát egy fehér folt igazából a feltérképezett Kárpát-medencének a táncanyag lehetőségeiben, tehát ezt nekünk is Fitos Dezsővel
fel kellett tárnunk, kutatnunk, el kellett menni helyre, tehát a vajdasági magyar anyagról beszélünk elsősorban, és ezzel, hogy oda tudtunk menni, és munkakapcsolatokat létesítettünk, mert ott is vannak nagyon jó szakemberek, mind viseletszakértők, mind táncosok. Van egy nagyon fiatal gyűjtő, Resocki Roland, aki ezt a tájegységet így elkezdte ilyen fiatalon az öregekkel beszélgetni. Tehát ehhez kellett nekünk is egy terep szemle, amikor így az ember három dimenzióban is meg tudja ezt látni, szagolni és érezni, hogy kapjunk olyan megfelelő intuíciókat és a filmeket, amiket fel lehet lelni, mert azért van egy nagy adatbázisunk, hát nyilván nem a mai kultúráról beszélünk, hanem egy 50 évvel ezelőtti tánckultúráról beszélünk. A cím is utal rá, hogy nyilván az ezer arcú, esetleg több nemzetiség együttélését is akkor sikerült megjeleníteni, vagy ez az egy igen, magyar ezért a sokféleség. Igen, ezért is lett egy ezer arcú délvidék, mert nem a határon túli területeket, vagy a határ mentén, hanem a magyar ajkú letelepüléseknek, tehát a magyar nyelvterületnek a déli részét kezdtük el, és ennek az egész műsornak Zalától a Muravidékig, a románok, az Eleki-Mékeréki románok, a délalföldi terület, tehát ami még a magyar határon innen is túl lévő. Mátéhoz fordulok, kérdezném, hogy milyen nektek, ti, akik tényleg a nap 24 órájában, de lehet, hogy 25 órájában táncoltok, újabb-újabb tehetségeket, újabb feladatokat kell megjelenítsetek, ráadásul elég komoly színházi teljesítményt is várnak mostanában el tőletek, hogy hol tudtatok belekapaszkodni, hol tudjátok magatokénak érezni ezt a táncot, mit jelent neked ez a dialektus? Ez egy nagyon ismeretlen vidék volt, szerintem legalábbis számomra, de az egész állami népi együttesnek. Úgyhogy nagyon örülünk, hogy Dezső és Enikő eljöttek. Szerintem legjobban a Mékerékibe a fiúk, én a fiúk részéről Mékerék és Elek, tehát ez a rész, abba tudtunk nagyon megkapaszkodni, és számomra ez a legélvezhetőbb férfi létemre, ugye a férfi táncok. És jól is áll neked, el kell ismerni ezt politikai korrektül. Érdekel engem az a téma, hogy nyilván, hogy az ember színpadra álmodik egy tájegységet, akkor kevésbé kell vele foglalkozzon meg. A néptánc nem feltétlen alkalmas arra, hogy ilyen történelmi kataklizmák beszéljen. De a vajdaságnak a 20. századi történelme elég borzasztó. Igen. És tehát ott volt a délvidéki vérengzés, ahol legalább 40 ezer magyar tiltottak ki. Bácskai vérengzés. De itt van a gyakorlatilag az egyel idősebb generáció, akit kiküldtek a frontra, hogy a horvátországi magyarokkal elsősorban lőjék egymást. Tehát ezek olyan kibeszéletlen történelmi traumák. Kérdezem, hogy esetleg ez nem fordult meg, vagy erről illik-e beszélni a tánc nyelvén? Vagy... Mindenről illik a tánc nyelvén beszélni szerintem, mert a színház az attól izgalmas, hogy bármi impulzus ér minket, azt meg tudjuk jeleníteni mozdulatban, zenében. De ami szerintem most itt felsorakoztattál, ez egy 4-5 műsornak lehetne a koncepciója. Mi nem ezt választottuk, hanem mi nem egy történelmi bemutatót szerettünk volna, hanem a kultúrák sokszínűségét, az együttélést, a víz, mint összekötő motívum hatja át a műsort, a megtisztulás, a születés, a minden élet kezdete, a tiszta forrás. Igen, egy kicsit ilyen művészi fokon próbáltuk ezt inkább, ami hozzánk közelebb áll megfogni, és az egész, a Mura, a Maros, a Duna, Dunába ömlő sok-sok folyó, ami aztán a tengerbe ömlik, tehát ilyen a kultúra is. Nem lehet leválasztani a nemzetiségeket így egymásról, mert hatunk egymás az együttélése, például amit most táncoltak a Máték, ez a lakocsai horvát táncok, tehát ők is itt élnek Somogy megyében közöttünk, és tudnak magyarul, és őrzik a horvát anyanyelvüket, tehát azért a történelem viharai, ahogyan mondod, itt ezt a déli részt megtépázták, és az emberek lelke, a mai napig mi most Topolyára járunk Dezsővel tanítani az Imréjékhez, és ők is még így ilyen fájó, tehát érződnek ezek a sebek, amikről te beszélsz.
de valahogy ebben a műsorban úgy gondoltuk, hogy piedesztára emeljük a kultúrát, ezt a nagyon színes, nagyon változatos, izgalmas táncokban, zenében, hangszer összeállításban, tehát a tamburától a dudáig, a hosszú furulától a cimbalom szólókig, tehát minden népi hangszer szinte megjelenik, és igen, vannak benne szerb táncok, igen, horvát táncok, román táncok, és nagyon sok magyar tánc. Köszönjük szépen, akkor csütörtökön Ezer arcú Dévidék a MIPÁ-ban a Magyar Állami Népi Együttessel. Remélem, hogy figyelték az adás elejét, hiszen hamarosan ehhez kötődik játék kérdésünk, amit most hamarosan Evelyn meg is oszt velünk. Ez így igaz, jöjjön a mai játék kérdésünk, ami így hangzik. Milyen táncot mutatott be a Magyar Állami Népi Együttes három tagja? A. Lakócsai csizmaverő, vagy B. Dunántúli ugrós. Küldjék el a helyes válaszkódját, a Kult 30 A-t vagy a Kult 30 B-t a képernyőn látható telefonszámra. Ma a helyes válaszbeküldők közül a 12. lesz a nyertes. Már is mutatjuk, hogy mit nyerhetnek. Napi nyereményünk egy páros belépőjegy a Buddies kiállításra. Havi nyereményünk egy két éjszakás wellness hétvége a Noszvai Oxygen Hotel Family and Spa-ba két felnőtt és egy gyermek részére félpanziós ellátással. A magyar képzőművészet megújítójaként ismert Ferenci Noémi művészete előtt tiszteleg a Ferenci Múzeumi Centrum nagyszabású életmű kiállítása. A tárlat különlegessége, hogy több mint 40 éve most először szentelnek önálló kiállítást a nemzetközi szinten is méltán elismert Kárpit művésznek. Ferenci Noémi munkássága nem csak hazai, hanem nemzetközi viszonylatban is kimagaslónak számít. Számos alkotását külföldi gyűjtemények őrzik. 40 év után először látható önálló Ferenci Noémi kiállítás, ráadásul éppen szülővárosában, Szentendrén. Ő rendkívül színvonalasan alkotott, és európai viszonylatban is azon kevesek közé tartozott, aki szakított a Kárpit művészet megszokott hagyományaival. A Kárpitokat a alkotó folyamat legelejétől a legvégéig egymaga készítette, egymaga végezte. A kiállítás a különleges szépségű szövött fali kárpitok bemutatása mellett az ezekkel megegyező méretű kartonokon és színvázlatokon keresztül enged betekintést nyújtani Ferenci Noémi teljes életművébe és a rájellemző különleges alkotói folyamatba. Ő készítette a kisméretű terveket, vázlatokat, színvázlatokat, és akkor következett a kompozíciót véglegesítő, a Kárpit méretével megegyező méretű karton, és utána a karton alapján leszötte a Kárpitot. Nála nagyon fontos volt az, hogy még a szövés során is megengedte magának, hogy változtathasson valamit a kartonon véglegesített kompozícióhoz képest. Ferenci Noémi híres volt a maximalizmusáról. A kiállítás előkészítése során is találtam két olyan kartont, ahol első látásra nem láttam, hogy mi a különbség. És a rejtvényekhez hasonlóan járt egyikről a másikra a szemem, hogy mit változtatott rajta, és akkor annyit láttam, hogy a fűcsomóknak a vastagságát változtatott. Mert ennyire maximalista volt, hogy még a legapróbb részleteket is kidolgozta, hogy minél tökéletesebb legyen a kompozíció. Ferenci Noémi egyik legértékesebb, különleges szépségű alkotása a Teremtés, mely az Iparművészeti Múzeum gyűjteményéből érkezett, és egyben a kiállítás címét is adta. Amikor nála elkezdődik a Kárpit művészet iránti érdeklődés, akkor rendkívül gyorsan megtanulja a szövés technikáját, és 23 évesen, tehát valami egészen elképesztő fiatalon befejezi ezt a Teremtés című művét, és hogyha megnézzük magát a kompozíciót, ugye ami 9 négyzetes mezőkből áll össze a teljes mű, akkor lehet látni, hogy ő pontosan tudta, hogy mit akar. A tárlatot több különleges program kíséri majd, emellett tárlatvezetésekkel és múzeumpedagógiai foglalkozásokkal is várják a Szentendrei Ferenci Múzeumban látogatókat. Karitatív hét kezdődött Aszódon, gyerekek segítenek gyerekeknek hangversenyekkel és jótékonysági rendezvényekkel. Ez egy igazán speciális hét az iskolájuk számára.
Igen, ez egy 15 éves hagyományra visszatekintő rendezvény az iskolánkba. Egy diák kezdeményezésre indult el még 2005-ben. Tulajdonképpen ez egy tevékenység alapú gyűjtési akció, amelyben a gyerekek nagyon aktívan vesznek részt. Szépen lassan kiterjedt egy osztályról, ez most már az egész iskolát érintő rendezvényé nőtte ki magát. Minden évben más célcsoportnak gyűjtünk. Ezzel tulajdonképpen a kulturális értékeket tudjuk megmutatni a gyerekeknek, illetve a szolidaritást, a keresztény értékeket erősítjük bennük. Az elmúlt években, így a közelmúltban, alapvetően a közelünkben lakóknak gyűjtöttünk, tehát a célcsoportokat onnan választottuk ki, és rászoruló gyerekeknek gyűjtöttük, és idén úgy gondoltuk, hogy akkor egy kicsit változtatunk ezen, megpróbálunk távolabbi célpontot kijelölni, illetve úgy fog, és... Igen? Illetve azt fogjuk tenni, hogy keresünk valami keresztény célcsoportot. Hogy ez a... Résztvevőként milyen élmény évről évre részt venni ebben a rendezvényben, vagy ilyen jellegű rendezvényben? Hát én nagyon élvezem az egészet, tényleg erre felkészülni, meg minden, szóval azért ez nem mindennapi dolog, szóval tényleg nagyon szoktuk mindannyian élvezni, és odafigyelünk mindenkire, szóval több idő jut az emberekre, vagy a diákokra is. És van egy ilyen közösségkovácsoló ereje, érezhető? Persze, persze, nagyon. Szóval akár a kulturális előadások által, szóval én, mint énekkaros, nagyon összekovácsolja az énekkart is, vagy a diákokat, ugye, mert hát mégis azért eljönnek ezeket megnézni, meghallgatni, és művelődnek is ezáltal, szóval nagyon, tényleg nagyon szoktuk élvezni. És idén? Kiknek szervezik a rendezvényt? Igen, mint már mondtam, egy távoli keresztény célpontot kerestünk, vagy célcsoportot kerestünk, és így jutottunk el a Hungary Helps programhoz, felvettük az államtitkársággal a kapcsolatot, és a gondviselés kegyéből kínálkozott egy másik szálon egy lehetőség, ugyanis amikor a Szentföldi Evangélikus Püspök volt, püspök Magyarországra látogatott, akkor mindenképpen szeretett volna egy magyarországi iskolával is megismerkedni, és a vendéglátói minket gondoltak alkalmasna erre, és egy nagyon kellemes délelőttöt töltött nálunk a püspök úr. Sokat mesélt az ottani iskolákban élő diákoknak a helyzetéről, és így merült fel a gondolat, hogy ebben az évben a Szentföldi Evangélikus Egyház valamelyik iskolájának rászorulóinak gyűjtsünk. És milyen programok lesznek, mire készültök? Hát én leginkább a zenei részét veszem ki, szóval például fuvalázni nagyon szeretek, és az énekkarban is éneklek. De hogy akkor készült egy konkrét dalokkal, hangszerbemutató is lesz. Erről mesélj egy picit, kérlek. Például ma volt külön egy koncert is, és ezen többféle hangszer is szokott játszani. Például ma furuja volt, meg cselló is előadott, fuvaláztunk is, meg az énekkarral is énekeket, leginkább keresztény énekeket szoktunk előadni, és tényleg az a fő célunk, hogy akár az emberek örömére, de legfőképp ugye Istent tudjuk ezzel dicsőíteni. És a egyéb kulturális programok is lesznek még ezeken kívül? Igen, tehát azt mondtam, hogy ez egy tevékenység alapú gyűjtés a hét során, tehát a gyerekek olyan dolgokat szerveznek a diáktársaik számára, amellyel azért valami pénzösszeghez jutunk, ők működtetik a karitatív büfét a héten, tehát az általuk készített süteményeket árulják, vagy sportrendezvényeket szerveznek egymásnak, és természetesen kulturális programokat is kínálnak a többieknek. Ma volt az iskola zenekarunknak a koncertje, ez egy nagyon jól sikerült koncert volt, azért is fontos ezt kiemelni, hiszen most játszottak ebben a felállásban először. Ezt még majd pénteken is megtekinthetik, illetve a MÖK által említett minikoncert, ahol a tehetséges hangszeren játszó diákjaink fognak egy 20 perces koncertet adni, ez lesz kedden és szerdán. Csütörtökön pedig a méltóságát emelve gyökumenikus istentiszteletet tartunk majd. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, köszönöm, hogy eljöttek. Most pedig lezárjuk a mai játékunkat, hamarosan megtudják, hogy ki lett a mai játékunknak a nyertese, de előtte még lesz szó táncról és színházról. Elsőként István egy nagyon izgalmas színházi előadást ajánl majd önöknek. Jászmina Reza Művészet című darabjáról van szó. A művészet egy három szereplős kamaradarab,
amely különböző személyiségek bemutatásán keresztül beszél az ízlés és az egyéni értékek megítéléséhez szükséges toleranciáról. A Thália téli kertben áprilisben mutatják be az előadást, és már túl is vannak az első olvasópróbán. Fehér alapon fehér csíkok. Jászmina Reza művészet című darabja hamar meghódította a világ minden színpadát. A szerzőnő komédiája a művészetről való vita kapcsán a barátságok természetéről gondolkodik. Én azt hiszem, hogy való hiányként jelentkezik ez a darab a mai kapcsolatainkban. Tehát a mai kapcsolatainkat alapvetően, hát azt hiszem, a 21. század felszínességéhez tartozik ez a gondolat. A felszínesség határozza meg. A langyosság. Ezeknek az embereknek még fontos a párbeszéd, és fontos az őszintesség. Azt hiszem ez az, ami elsősorban megragadt. Másrészt pedig a humora, hát ez egy hihetetlen vicces darab. Tehát azon összeveszni, hogy fehér egy festmény, vagy nem fehér, ami fehér, vagy nem fehér, az már abóvó egy egészen vicces helyzet. A történet lényege, hogy valaki megvásárolja egy nagyon neves festőművét, ami teljesen fehér, illetve vannak benne barázdált szürke csíkok, de ezek csak bizonyos megvilágításból látszanak. Kérdés, hogy ez a festmény mit hoz ki az emberekből? Szerintem itt alapvetően konfliktus indító, okozata van. Alapvetően, ami megragadott az, hogy is van ez a mai világban a barátságainkkal, hogy is van a megosztottságunkkal, hogy van az a történet, hogy két ember valami teljesen lényegtelen, bár számukra nagyon fontos dolgon összebír veszni, és hogy mit áldozunk a barátságunkért. A szerzőnő kizárólag férfi színészekkel engedi előadni a darabot. Írónő meg így látja nőként, így lát minket férfiakat, hogy mi sokkal hosszabb ideig kendőzünk, és utána a kendőzés után sokkal nyersebbek vagyunk. Olyan kérdések merülnek fel az előadásban, hogy vajon képesek vagyunk elfogadni a barátainkat olyannak, amilyenek, vagy hogy egyáltalán megfelelő módon ápoljuk a baráti kapcsolatainkat. Valahogy az interpersonális, a személyes viszonyok valahogy egy képernyő két dimenziójába süllyedtek valahogy, és egyre süllyednek. Ez a folyamat, ez egy állandó. Na most ez a darab pont a személyes barátságról szól. Tehát nem a Facebookon írok egy mosolyjelet a barátomra, hanem egyszer csak kimondom, hogy mi bánt engem igazán mélyen. És ennek valóban az alapja egy fehér festmény. De azt mondhatjuk, hogy ez a fehér festmény azt is jelentheti, hogy egy fehér lappal indítják majd újra a barátságukat. A díszlet maga a fehér festmény, a szereplők jelmezei pedig a festményen látható szürke csíkokat jelzik. Én azt gondoltam, hogy tulajdonképpen megnézzük, hogy elevenedik meg a három szürke csík a fehér festményen élőbe, és akkor erről fogunk vitatkozni. Remélem a nézők is arról fognak vitatkozni, hogy ez a fehér festmény ez ér 200 000 eurót, vagy nem ér 200 000 eurót. Széles körű a nézeteltérés abban, hogy mi is számít művészetnek. A legáltalánosabb nézet szerint a művészet célja minden esetben az önkifejezés kell, hogy legyen. Kiemelt szerepet kap most a tánc Budapesten, ugyanis megkezdődött a Budapest Táncfesztivál, ami idén ünnepli a 20. jubileumát, és ahogy megszokhatták minden évben, így most is ellepték a Nemzeti Táncszínházat neves hazai és külföldi művészek. Most miben más a fesztivál, hogy a 20. most idén? Hát a fesztiválunknak több fontos szerkesztési elve van. Az egyik, hogy külföldi sztárok mellett a budapesti bemutatókat és premiereket mutatunk be, illetve a számunkra nagyon fontos, hogy a felnőtt generáción át a fiataloknak is nyújtsunk produkciót. Így jön most a Pécsi Balett, a Vince Balázs és Urich Dóra által vezetett Pécsi Balett, és ők felkérték Bozsik Ivettet, hogy ő koreografálja meg a Csipke Rózsikát, és a gyerek előadással majd 7-én szombaton várjuk az érdeklődő szülőket, nagyszülőket. És három nagy magyar együttesnek itt lesz ugye a bemutatója az előadásuknak, a Pécsi, az Egri és a Szegedi Társulaté is ugye rajtuk kívül. Hát tehát az nagyon fontos számunkra, hogy a világsztárok, tehát ugye elkezdtük a fesztivált a balett prezsokázsal, tehát Angeline prezsokázs után a Wayne McGregor társulata volt itt, és utána...
Hát felejthetetlen, szóval nagyszerű társulatok és csodálatos táncosok, és például a Wayne McGregor Fár című előadása egy 10 éves előadás, és ők most egy jubileumi évadot szántak ennek az előadásnak, ez egy 10 éves darab, gondoltuk ugye a 20 éves fesztiválon, a 10 éves darab nagyon szépen összecseng, és akkor világsztárok mellett, ugye Bozsik Ivett, Kossuth Díjas, vagy ahogy említetted, a Szegedi Kortársból lett Juronics Tamás koreográfiáját láthatjuk, és emellett pedig a fiatal művészeknek is lehetőséget adunk. 2017-ben indult a Nemzeti Kulturális Alapnak az Imre Zoltán programja, aminek kifejezetten az a célja, hogy a fiatal pályakezdő koreográfusok, akik nem feltétlenül fiatal életkorukban, mert lehet, hogy egy, már egy aktív táncos pálya után kezdenek el koreográfálni, de mint alkotók fiatalok, és hogy nekik a pályára belépéshez az első megmutatkozásokban segítséget nyújtsunk. Szóval 4 ilyen produkció is lesz, éppen holnap kezdünk Madai Timi és Mádi Lacival, illetve ma este, bocsánat. Igen. És aztán pedig Újvári Milánt és Finta Gábort láthatjuk majd szombaton. Tehát a gyerekközönség, a fiatal alkotók, a befutott nagy sztár koreográfusaink Magyarországon, és hát a világsztárok. Hát csak ennyit kívánunk megmutatni. A fiataloknál mit lát, hogy hol tartanak így tendenciában, mi az, ami felé fordulnak érdeklődés tekintetében? Számukra az nagyon fontos, hogyha ma valaki, egy mai fiatal az ő saját nyelvén mai közlést akar elmondani az őt megnéző közönségnek, akkor ebben ne szóljunk bele. Tehát mindig van egy igénye a befutott nagyoknak, a színházvezetőknek, hogy egy kicsit még véleményezzük, főleg a kritikusoknak, hogy véleményt mondjanak, egy kicsit mindenféle hibáit, nehézségeit elmondják. Én úgy tekintek rájuk, hogy ez most az ő lehetőségük. Szóljanak a saját nyelvükön, a saját közönségüknek. És aztán lássuk meg, valamikor 20 évvel ezelőtt Bozsik Ivett és Juronics Tamás is így kezdte, hogy lehetőséget kaptak pont Imre Zoltántól, és ma ők a szakma Kossuth Díjasai. Adjuk meg az esélyt. Egy másik jubileumnak is helyet adtak, a Duda Éva Társulat 10. évét ünnepli. Igen, ez szintén összecseng a 10-es, 20-as jubileumi számokkal. Hát ez is egy nagyon izgalmas dolog. A kortárs világban egy társulat, akik nagyon sok nehézséggel küzdködnek, de 10 év után visszatekintenek. És ez lesz március 9-én ez az előadás, amikor a Évának az elmúlt 10 év produkcióiból szemezgetve láthatunk egy retrospektív visszatekintést is, és készítenek egy új bemutatót is, tehát gyakorlatilag egy kuriózum a Duda Éva Társulat a kicsi és a nagy együttesek között, de tényleg 10 éves stabilitást felmutatva, és Éva egy különlegesen érzékeny és izgalmas alkotó, szóval erre az estére is nagy izgalommal tekintünk majd. És hát az árónapon lépnek színpadra a New York City Ballet táncosai. Hát igen, ugye Prezsokáz, egy francia kortárs társulat, Angliából érkezett Wayne McGregor, ami kifejezetten egy kortárs produkció, és akkor mi legyen a végén? Hát egy sztár gála, egy balett sztár gála. A New York City Ballet szólistáit szervezi Daniel Ulbricht, és 5 produkciót láthatunk, amely Balanchine, Coburg, Wildon és Robbins műveket mutat be, 2 már eltávozott, nagy alkotó, a klasszikus balett alkotó óriásai, és két ma élő fiatal, tehát ezzel is egy ilyen ívet rajzolunk, és hát az, hogy a New York City szólistái vannak Budapesten, és hát egy éve nyitotta az Új Nemzeti Táncszínház. És azóta hogy sikerült belakni? Hát ugye éppen amikor előző évben nyitott a Táncszínház, akkor a Budapest Táncfesztivállal nyitottuk meg, és gyakorlatilag, hogy itt most a New York City Ballet szólistái lépnek föl a fesztivál zárásaként, ez egy hatalmas öröm és egy hatalmas élmény. A jegyek tényleg elfogytak pillanatok alatt, tehát erre már nem tudok a kedves nézőknek lehetőséget kínálni. Viszont azt szívesen mondom, hogy tényleg egy éves visszatekintéssel az Új Nemzeti Táncszínház nagyszerűen működik. A táncosok örömmel és most már tényleg otthonukatként tekintve jönnek és dolgoznak, és a közönség pedig nagy érdeklődéssel jön a Millenáris Parkba, szóval azt gyönyörű tudom mondani, hogy a Budapest Táncfesztivál megnyitotta az előadásait, 4 adáson vagyunk túl, még 8-ra várjuk a kedves érdeklődőket, nézzenek rá a honlapjainkra, ha valamiről lemaradnak, van előadás,
ami később a repertoáron megjelenik, de mindenképpen most Budapesten, a Budapest Táncfesztivál keretében táncünnepet tartunk. Hát ünnepeljünk. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, köszönöm, hogy eljött. Én is köszönöm. Istvántól pedig már is megtudhatják, hogy ki lett a mai játékunknak a nyertese. A kérdésünkre a helyes válasz az A volt, a Magyar Állami Népi Együttes táncosai Lakocsai Csizmaverőt táncoltak. A nyertesünk pedig Kis György, a szintén pazar táncos hagyományokkal rendelkező Maglódról. Gratulálunk és köszönjük szépen a megfejtést! Köszönjük, hogy velünk játszottak, ez volt a mai Kult 30, nézzenek minket holnap is. Nacsa Olivér és Morvai Noémi kollégánk várja önöket holnap itt a Kult 30-ban. Műsorunkat visszanézhetik a www.mediaclick.hu oldalon, kövessenek minket Facebookon, Instagram. Illetve Instagramon is, ha tehetik. Köszönjük a figyelmüket. Viszontlátásra. Viszontlátásra.